Figyelj, 9-9-en jönnek az új csitesok megint! M4 versus M3! M2-es, M3-as! A 3000 szólhat turbós M4-es ellen! Ne, jó, mert... Csak a drakkát 4K! Facebookon vagy a YouTube-on. Drakk 4K! Na, Ulcsi tesó, csata! M4 egyen hátrébb! M4 versus M3! Kicsit majd lassabban hajtottas, jól kell egy kis idő, hogy... Kivike, keresd meg!